Karcsi! Te ragad, geci, lekésük a vonatot, Karcsi! Karcsi, kelj föl, a büdös szűzkurva Mária kölcsön az eszkimó yeti farkadból kalácsot a nádfedeles iglu kapujában, bazd meg, Karcsi, az Isten verjen meg, helyjé már föl! Akkor drágám le a faszod, arbüdös lábú nigerbuzi nem tudja, hogy milyen uni, elvitte az én makom és enyém leszel, úgyis Boris kifityeg a hónajszülőd alatt, a cigánybőröd bezárlak egy kamrába, a gázt engedek anyádra. Tegnap itt tajkon baszott engem a menzás néni, mert kértem jepetát, pedig nagyon éhes voltam, és nem adott nekem. Mutatkoznál, légy szíves. De testvérem, Lakatos Ronaldo vagyok, testvér. Szeretem a farhátot, a noketlit, a pagácsát, azt nagyon, és ha ilyen sugárak akartok lenni, egetek ti is farhátot. Nőnap alkalmából mondok valamit, csajok. Virágot a virágnak, faszomat a pinádnak. Gyuri! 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 Gyuri, bazd meg, beszarok! Gyuri! Gyuri! Gyuri, kurvára be fogok fosni, gyere már ki! A hódkoros picsádat, gyere már ki, bazd meg! Gyuri! Hogy van a kerékpár csupa I betűvel? Kirikpír! Biciklite degenerált fasz. Az élet sötét a sír. Mindenki dugjon, amíg csak bír. Köszönöm a figyelmet.